Mint egykor Erdély meghajszolt határán, a fölriasztott utolsó bölény. Úgy állsz most népem, oly riadtan árván, búd vadonának reszkető ölén, és én, mint véred lüktető zenéje, ahogy most lázas ajkadon liheg, a hang vagyok, mely belesír az éjbe és sorsod gyászát. Így zendíti meg. Két szemem szégyen, homlokom gyalázat, s a szívem, ó, jaj, színik fájdalom. Mivé tettétek az én szép hazámat? Hová süllyedtél, pusztuló fajom? Fetrengsz a sárban népek nyomorultja, rúd becstelenség magad és neved. Én mit tegyek már? Romjaidra hullva, lehajtom én is árva fejemet. Laokon kínj a Trója pusztulása, mesének oly bú, sorsnak oly magyar. A sírgödör hát végképp megvan ásva, a föld, mely ápolt, most már eltakar. Búm Nessus ingét nem lehet levetnem, de kínj a vád, s a csillagokra száll, ha végzetem lett, magyarrá születnem, magyarnak lennem, miért így csúf halál? Nemzet, mely mágiát maga gyújt magának, és sírt vesztére önszántábulás, hol száműzötté lett a honfi bánat, és zsarnok gőggé a honárulás, hol a szabadság örjöngésbe rothad, s megváltott slatrot egykép megfeszít, hol szívet már csak gyávaság dobogtat. A Kárpátoktól le az Aldunáig egy bősz üvöltés
egy vad zivatar szétszórt hajával, s véres homlokával áll a viharban maga a magyar. Ha nem születtem volna is magyarnak, e néphez állanék ezennel én, mert elhagyott, mert a legelhagyottabb minden népek közt a föld kerekén. Szegény, szegény nép, árva nemzetem, te mit vétettél, hogy így elhagytanak? Hogy Isten, ördög, minden ellened van, s életed fáján pusztítanak. Dühös kezekkel kik tépik leginkább, gazul, őrülten a zöld álgakat? Azok, akik eddig e fa árnyékában pihentek hosszú századok alatt. Te, Rácz, te, horvát, német, tót, olásság, mit marjátok mindnyájan a magyart? Török tatártól, mely titeket védett, magyar kezekben villogott a kard. Megosztottuk ti véletek híven, ha a jó szerencse nékünk jót adott, s felét átvettük mindig a tehernek, mit vállatokra a bal sors rakott. S most a hála vétkes vak merénnyel réánk úszít a hűtelen király, s mohó étvágyjal megtámadtok minket, miként a holló a holttestre száll. Hollók vagytok ti, undok, éhes hollók, de a magyar még nem halott ti test, nem, Istenemre nem, s hajnalt magának az égre, a ti véletekkel fest. Legyen hát úgy, ahogy ti akartátok, élet halára ki a síkra hát, ne legyen béke, míg a magyar földön a napvilág egy ellenséget lát. Ne legyen béke, míg rossz szívetekből a vér utolsó cseppje nem csorog. Nem kellettünk nektek, mint barátok, most, mint bírókat, aként lássatok. Föl magyarni. Föl e gaz csorda ellen, ki birtokotra és életedre tör, föl egy hatalmas, egy szent háborúra, föl az utolsó ítéletre föl. A századok hiába birkozának velünk, és mostan egy évől nemeg oroszlánokkal vívtunk hajdanában. Most e tetvek egyenek-e meg? Föl nemzetem, föl! Jussanak eszedbe világhódító híres őseid! Egy ezred év néz rád ítélő szemmel! Attilától egész Rákócziig! Ó, micsoda múlt! Ha csak fél akkorák is leszünk, mint voltak e nagy ősapák, el fogja lepni árnyékunk a sárba és vérbefult ellenség táborát.